Az opera énekes halaszthatatlan elfoglaltsága miatt a fesztivál idején elmaradt a programfüzetben szereplő pódiumbeszélgetés, ám Lakatos György fesztivál igazgató azt ígérte, hogy a beszélgetést pótlólag megtartják. Ezt az ígéretét váltotta be most. A beszélgetés során Marton Éva sok érdekes, esetenként vicces, máskor meghatott történetet elevenített fel életéről, pályájáról, azokról a művészekről, akiket a világ legnagyobb koncerttermeinek színpadán, leghíresebb operaházaiban ismert meg közös produkciójuk alkalmával. Marton Éva mindamellett magánéletének alakulásába is betekintést engedett, hiszen a családja is szóba került. Ami a ti házatokban van, hogy mutattad azt a hatalmas asztalt, akkor itt ül ő, meg ott ül a mama, meg ott a többiek, érted? Nálunk ott volt a városnak az orvos, a doktora, a jogász, a tanára, a gyógyszertáros, mindenki. A beszélgetést több alkalommal filmvetítés szakította meg, amelyen Marton Éva egy-egy híresebb szerepének részletét láthatta, hallhatta a közönség. Ha bementem egy színházba, Gyuri, én mindig úgy jöttem ki, hogy legalább 3-4 szerződéssel. Tehát nem volt nekem olyan hely a világon, de a legnagyobb operaházakat értem. Én nem énekeltem kis színházba, énekeltem Wiesbadenbe vagy Mainzba, de azok gála előadások voltak. Én nem énekeltem Gelsenkirchenbe, érted? Karlsruhébe énekeltem, vagy érted? De nem voltam egy haknézó énekes soha. Férjem mindig azt mondta, összpontosítsd az erődet. Zoltán a férjed az rögtön a menedzsered lett az elején? Hát belejött, hogy így mondjam, mert ő sebészorvos volt, és látta azt, hogy milyen nehéz a világ, milyen nehéz a világban érvényesülni, pláne ha nincs lemeztársaság a hátad mögött. Az opera részletekkel kapcsolatban a művésznő hangsúlyozta, hogy a felvételek minden alkalommal élő előadásban, élő felvételként készültek. Minden utómunka, vágás, hangaláillesztés, hangvágás nélkül. Ehhez ő minden alkalommal ragaszkodott. Nagyon hűséges ember vagyok, úgy a férjemhez, mint a családomhoz, mint a barátaimhoz, és most fognak nevetni, mint a közönséghez.